Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és jelenleg egy teljesen más jellegű videóval készültem a számotokra, ugyanis szeretnék egy nyereményjátékot hirdetni. A nyereményjátéknak a lényegét és minden részletet meg fogsz tudni a videómból, úgyhogy érdemes végignézni. Mindjárt fogom mondani a részleteket, természetesen addig is sziasztok! Több díja is lesz ennek a nyereményjátéknak. Elsődlegesen ezekből a pannonokból, ezek nőstény nyulak, lesz kiválasztani egy darabot a győztesnek, vagy pedig természetesen, aki nem szeretne, vagy nem tud élve nyulat tartani, az kérheti nyúlhús formájában is. Szintén a nyereményjáték része, és a nyeremény, az egyik nyeremény lesz ez a gyönyörű szép német óriás hófehér baknyúl. Ez körülbelül jelenleg ilyen 8,5 kg, és még csak most lesz 1 éves, tehát mindenképpen érdemes érte játszani. Nézzétek meg, milyen formája van, milyen füle van. Én úgy gondolom, minden elvárásnak megfelel, és természetesen gyönyörűen ugrik, hiszen ki volt próbálva. Mielőtt rátérek a játék részleteire, egy pár szót szeretnék ejteni magamról, főleg azoknak, akik most látnak, hallanak először, illetve arról is szeretnék beszélni, hogy mi is tulajdonképpen ennek a játéknak a célja. Tehát az első kérdésre adok először is választ. 2007 óta kezdtem újra nyulakkal foglalkozni, és azért mondom, hogy újra, mert hát gyerekkoromban emlékszem, elég sok nyulunk volt, és nagyon nem szerettem őket, mert tavasztól őszig, még volt a fűszezon, el kellett mennem szinte napi szinten 2-4 zsák füvet szedni, vagy kaszálni, és ez rendszeresen mindig suli után. Nem sok minden maradt meg itt bennem a nyúltartásról, vagy a tenyésztésről, és annak előnyeiről, hátrányairól, sőt szerintem nem is tudtam azt, hogy mi az, hogy tenyésztés, és maga a nyúltartásnak a buktatóiról. Az elmúlt 17 évben többféle nyúlfajtával is próbálkoztam, hiszen az volt a célom, hogy olyan nyulat, vagy olyan nyúlfajtát, vagy fajtákat találjak, amelyeket gazdasági szempontokból is megéri tartani. 2015 óta nem csak nyúltartó, hanem nyúltenyésztő is vagyok. Hogy mi a kettő között a különbség, szerintem nézd meg a feltöltött videókat a csatornámra, és te is majd látni fogod. Az elmúlt 5 évben sikerült azt elérnem, tehát olyan nyúlfajtákat találnom, amelyek már megütik azt a mércét, hogy mellékkeresetként vagy fő irányvonalon is fenntarthatóvá és nyereségessé lehet tenni ezt az ágazatot az otthoni nyúltartóknak. Fő irányvonalam, tehát elsősorban azért kezdtem el tenyésztéssel foglalkozni, hogy kiváló minőségű tenyésznyulak kitenyésztését tudjam vállalni fajtatisztán, mivel ha egy kezdő belekezd a nyúltartásba, nem mindegy, hogy évente az anyanyula 2-szer, vagy akár 5-ször fial. Sőt, szerintem az sem mindegy, hogy az 5 darab az átlag fialása, tehát fialásonként, vagy esetleg 9-10 darab nyulat hoz világra. Fontos szempont az is, hogy mennyire jól gyarapodik, húsosodik az utódállomány, mikor lesz vágható állapotban, tehát hány hónapot kell etetni, itatni, gondozni ezeket a nyuszikat, és hogy hány százalékos a hús kihozatala. Tehát nem mindegy, hogy most levágunk egy 5 kilós nyulat, és abból hány kiló tiszta húst kapunk. Mert kaphatunk belőle akár 2,5 kilót, de kaphatunk akár egy 5 kilós nyúlból 3,5 kiló húst is. De mivel a tenyésznyúlra és a nyúlhúsra a piac igen ingatag, főleg a jelenleg Ukrajnában zajló háború miatt is, ezért több értékesítési ágon kezdtem el próbálkozni, tehát értékesítek tenyészállatokat is, konyhakész, vágott nyulat is kérésre, illetve, hogyha van ilyen igény, akkor volt már rá nem egyszer, nem kétszer példa, hogy csak és kizárólag hátsó combot, első combot, vagy nyúl gerincet, nyúl karajt kértek tőlem, de olyan is volt, hogy csak a bográsba valót. Füstölöm is a nyulat kérésre, tehát egybe egy különleges pácolási és füstölési eljárás keretein belül, amit megtanultam, nagyon finom és különleges nyulat állítok így elő, de elsősorban ezt őszi-téli időszakokban szoktam készíteni, illetve készítek még nyúlból kolbászt is.
Átlagosan évente 600-800 darab vágó, illetve tenyésznyó kerül ki a gazdaságomból. Na most, hogy ez sok vagy kevés, ezt döntsétek el ti. Kb. 3 éve a nyulak mellett elkezdtem tyúkokat is tartani, főleg a tojás miatt. Jelenleg havonta 3-400 darab tyúktojást tudok értékesíteni, és március óta fűrjekkel is elkezdtem foglalkozni, elsősorban a fűrtojás miatt, ugyanis elkezdtem a fűrtojás kúrát, tehát a fűrtojás kúraszerűen kezdtem el nyersen fogyasztani, és itt csak zárójelben jelezném meg, hogy azóta nem voltam még egyszer sem beteg, pedig eddig minden évben legalább 2-szer voltam beteg, Szabin. Ez mindig 5 vagy 15 napot tartott, ugyanis krónikus légcsőúton volt. Nem tudom, hát most már november 15-e van, de ezt még egyelőre kihúztam a bakancs listámról. Közben rájöttem, hogy a fűrhús a nyúlhús mellett is bámulatosan finom egy különleges húsfajta, és ezért már 2 féle fűrvonalat viszek, külön japán fűrjet, ugye a tojás miatt, és külön a texasi fehér broiler fűrjet. Ezeknek az érdekessége, hogy ezek jóval nagyobbak, mint a japán fűrjek, tehát kifejezetten hús céljából érdemes tartani. Jelenleg ilyen 200 darabot tartok, a cél az lenne, hogy 500 legyen állandóan, de ezt csak majd a jövő nyárra tervezem. Most áttérek a második pontra, tehát mi a játéknak a célja. A ti visszajelzésétek alapján, amit írok a videók alá, kommentekben és a Facebookon, amit küldtök üzenetet, azt látom, hogy a videóim nem feleslegesen vannak feltöltve, és valóban segítséget nyújtanak nagyon sok embernek, főleg akik kezdők a nyúltartás területén, de kaptam már haladó és régi tenyésztőktől is pozitív visszajelzést, hogy örültek annak az infónak, amit saját tapasztalatomból megosztottam velük is. Én is odafigyelek arra, hogyha valaki egy nagyon jó tanácsot, egy értelmes, érdemi tanácsot ír nekem üzenetben, én azt megfogadom, megköszönöm, és ami nagyon fontos, hogy beépítem a jelenlegi tudástáramba, amit természetesen tovább adok nektek, egyszerűen és érthetően. Jelenleg 3300-3400 körül van a csatornám feliratkozóinak a száma, ezért 2 célt tettem ki magam elé. Az első, hogy legyen 5000 feliratkozó, a második, hogy legyen 10.000 feliratkozó. Miért is van erre szükség? Mert minél több a feliratkozó, annál többen tudják megnézni a videóimat, és annál több jövőbeli vagy meglévő nyúltartóhoz jutnak el a tanácsaim. Mivel a nyúlhús a világ egyik legkülönlegesebb és legfinomabb húsa, és hiszen, ami fontos, hogy olyan emberek is fogyaszthatják egyedül a nyulat, akik valamilyen betegség miatt semmilyen más hús nem ehetnek, ezért ha csak 2-3 anyával, egy bakkal, holnap te is belekezd el a videóim hatására nyulat tartani, vagy csak azért, mert már unod a sok bolti húsnak nevezett agyongyógyszerezett terméket, vagy mert nem szeretnél vagy mert szeretnél pontosabban elérhető áron hozzájutni hetente egyszer az asztalodra egy finomsághoz, és elkezdett tartani, akkor már megérte, hogy ezeket a videókat feltöltöttem. Annó azt a célt tűztem ki magam előtt, mikor elkezdtem a nyulak tartásával foglalkozni, hogy szeretném a nyúlhúst minden asztalon látni, hogy az emberek tudatosan vásárolják, fogyasszák, ugyanolyan szenvedéllyel, vagy legalább hasonló szenvedéllyel és jólesően, mint ahogy a disznót szoktuk mi magyarok, a disznóhúst. Hát tudom azt, hogy soha nem fogja felvenni a versenyt a disznóból készült finomságokkal, ami gyomrunknál, hiszen nálam is a disznó az állatok királya, de ha a heti rendszerességgel az asztalra kerül, akkor legalább egyszer már megint csak megérte. Na most a legfontosabb dolog a játék feltételei. Semmi más nem kérek tőletek, mint hogy osszátok meg minden olyan videómat, ami, és legfőképpen ezt, ami szerintetek is hasznos volt. Tehát ha nem ítélitek hasznosnak, nem kell megosztani, de ha hasznosnak ítéled, akkor kérlek oszd meg. A megosztásokat meg lehet tenni a Facebookon, a Facebook oldaladon, vagy csak egy olyan csoportba is megoszthatod, ahol szoktál vásárolni, nézelődni, mert már több ember tud rákattintani és belenézni, hallgatni. Fontos az is, hogy ha te még nem vagy feliratkozva, akkor a legminimálisabb dolog, hogy iratkozz fel, és ha azt látod, hogy a tanácsaim valóban segítették a munkádat,
akár a jó nyulas receptek, hiszen nyulas ételek receptjeit is fel szoktam tölteni, vagy a fűrjekkel kapcsolatos tanácsok, vagy a tyúkokkal kapcsolatos dolgok, vagy ketrecépítési, vagy oltási tanácsok miatt, és emiatt szeretnél támogatni, akkor egy kávé árával is megteheted, sőt a legkisebb támogató csomagára olyan alacsony, hogy azért már lényegében egy kávét se tudunk kapni, max, hogyha otthon főzzük le. Na most, ha elértük az 5000 feliratkozót, akkor a feliratkozók között ki fogok sorsolni egy darab felnőtt, 6-9 hónapos fajtatiszta pannonfehér nősténynyulat. Ha elértük a 10.000 feliratkozót, kisorsolok még egy darab fajtatiszta pannonfehér nősténynyulat a feliratkozók között, és a csatorna tagok között ekkor, tehát ha elértük a 10.000 darabot, kisorsolom ezt az egy darab hófehér, több mint 8 kg feletti német óriás bakot. Én úgy gondolom, hogy van miért játszani, van értelme, és eleve hasznos dolgokat fog szerintem megosztani, de döntsd el te. Még egy lehetőséget felajánlok, ha valaki, aki megnyeri mondjuk a bármelyik nyuszit, de nincs lehetősége tartani, vagy esetleg a távolság miatt nem tud érte jönni, mert túl sokba kerül, mert messze lakunk egymástól, akkor meg lehet oldani, hogy két lehetőséget is. Az egyik, hogy nyúlhúst kapsz cserébe, tehát konyhakész nyulat fogok neked vágni cserébe konyhakészen, vagy pénzbelileg is kérheted, tehát hogyha valaki nagyon nagy távolságra lakik, akkor a pannonnyulat, ha megnyeli, kérhet érte cserébe 10.000 forintot, ennyit fog utalni rá, ha pedig a fehér német óriást, akkor 15.000 forintot fogok utalni a szerencsés nyertesnek. A játék holnap kezdődik, tehát szombaton, november 16-án, és minden eddigi feliratkozó és eddigi tag is részt vesz automatikusan a játékban, nem csak az újak. Sőt, tudjátok mit? Induljon most azonnal. Tehát ahogy meglátjátok ezt a videót, attól kezdve már és lájkoltátok, feliratkoztatok és tagok lettetek, vagy a három közül legalább egy, tehát a feliratkozás vagy a tag, akkor már a játékba vagytok. Köszönöm szépen, hogyha megnézted a videómat, legyen szép napod, Beregszászi nyúltenyésztő voltam, sziasztok!